Szia, valaki használja az akkuntot Catfishhez. Meg tudnád osztani a linket? Mert nem evilági vagy. Ez jó volt. Szóval mit csinálsz? Semmi érdekeset, utálok felnőttnek lenni. Rengeteg felelősségem van. Ha unod, hogy felnőtt vagy, legyél a bébin. Oh my god! Nem hagyhatom, hogy a barátom lássa ezt. Nagyon aranyos vagy. Hány éves vagy egyébként? Idős bácsi vagyok, 30 éves. Hívi, ha 35 leszel. Szerintem szereted a játszmákat. És én nem nagyon vagyok oda a drámákért. Mi a horoszkópod? Akkor hogy hívnak? Thor. Thor? Igen, szikrát érzek. Egyesek mennydörgésnek hívják. Azt a hívi fel délután 2-kor. Ekkor megy a barátom dolgozni. Elfelejthetjük a barátomat most. Okés. Mit gondolsz arról, hogyha a kedvenc éttermemben találkoznánk? Nem hiszem, hogy beengednének. 18 pluszos